tavasz legszebb ünnepe az anyák napja. Az édesanyákat, nagymamákat, dédikéket köszönjük ezen a napon. Az édesanya a család lelke. Mindenre jutnia kell az idejéből, s ha fáradt, akkor sem panaszkodik. Minden meghitt szó, minden virág kevés és szegényes cserébe azért, amit az édesanyák tesznek a gyermekükért. Hála, szeretet, köszönet érte. E három szó melengeti a drága anyai szíveket, köszönjük édesanyák! Vagy már közel, a déli oldalon leselkedel. Gyökerek hallják könnyű léptedet, átküldesz egy-egy halk leheletet, mely szűzies mégis illattalan, de sejthető, jó langyossága van. Csak arcom érzi még, nem sejti más, varázs van benne, keltető varázs. Ahol jársz, néma éberség fogad, keresed a ügyes sombokrokat, hogy langyosságoddal rájuk lehely, s kipattanjon a sárga kis kevely. Feljössz az élre, melyet hó erez, éj váladon, hátadon tegez, benne az aranynyilakat hozod, melyekkel a telet megnyilazod. Mennék eléd, s mint fényváró anyám, még utoljára elkiáltanám nevedet, melyből napfény sugaraz. Tavasz, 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 tavasz. Mentoics Iva a legszebb ünnepel. Oly fénylő a pillantásod, mint égen a csillagok, felül nevet kedves arcod, ha megjöttem, itt vagyok. Úgy öle rá féltő karod, mint dombok a hölgyeket, melengető kószaszellő a májusi zöld gyepet. Kacagásod oly gyönyörű, mint erdőn a kis patak, mikor a lombok közül est csörgedezve kiszalad. Hangod bársony melegével, környezetet, lelkevet, pihentető mesél után minden álom szebb lehet. Fürgében most a szívem úgy lüktet és kalapál, ő is tudja, nincs szebb ünnep e májusi szép napnál. Minden egyes dobbanás a jóságodat köszönti, az én édes tündérlelkű jó anyámat köszönti. Hozzáinter Fanni mosolyka Lélekkód könyvéből Pillanatcsillag. A lelkesítő tengerétől észak-keleti irányban a Tejút folyó csendes partján élt öttöm mama. Takaros kis lila házát, hatalmas éneklő fenyők, beszélő bokrok és táncoló pipacsvirágok ölelték körbe. A hét ötödik napján frissen ébredt. Kipattant pihepuha ágyából, és pöttön piros papucsába bújva, dalolászva, tele energiával, vidáman indult neki a napnak, oly régóta várt rá, és végre elérkezett. Már hetekkel ezelőtt elkezdte kitakarítani házát, megpucolta az ablakokat, megmetszette a kertben a bokrokat, s virágokkal díszítette a teraszt. Nagy izgalom volt kis szívében, fontos vendéget várt. Messziről hőlégballonnal állt repülve a kék álmodók óceánja, az elhagyatott erdő és a sárkányok földje felett látogatóba készült rég nem látott unokája, Pöttöm Panka. Évekkel ezelőtt még a kislány óvodás korában találkozott vele utoljára. Azóta csak leveleiket röpítette a galambposta át, felhőkön, földeken, óceánokon. Pöttöm mama különleges fogadtatást tervezett.
Izgatottsággal teli szívvel felsétált a poros, nyikorgó padlás lépcsőn, majd kinyitotta az öreg ajtót, és keresgélni kezdett. Annyi minden volt ott, micsoda kincsek, teli dobozok és szekrények. Pöttöm mama néha megpihent a nagy keresésben, leporult egy-egy könyvet, és belelapozott. Az egyikben aztán megakadt a szeme egy különös szó. Pillanatcsillag. Szórakozottan elgondolkozott rajta, vajon mit jelentett, még sosem hallotta ezelőtt. Hirtelen egy szürke kandúr szaladt keresztül a padláson, ami kizökkentette Pöttöm mamát a töprengésből. Visszatette a könyvet a polcra, majd tovább kutatott a különleges kincsek után, amikért feljött ide a padlásra. Óvatosan felmászott egy asztalra, és még a szekrények tetején is körbenézett. Majd egyszer csak felkiáltott. Megvan! Megtaláltam! Boldog mosolyan az arcán, óvatosan leemelt az egyik szekrényről egy nagy dobozt. Csilingelő hangok hallatszottak ki belőle, miközben elindult belette felé a lépcsőn. A konyhában vigyázva az étkező asztalra tette a dobozt, majd gondosan letörölgette egy nedves rongyal, mielőtt felnyitotta volna. Először a régi, összegyűlt újságpapírokat tette ki belőle, aztán szép, lassan, egyesével előkerültek a kincsek. Egy nagy, leveses tál, 6 pompázatos mély tányér, hozzájuk illő lapos tányérokkal, 6 gyönyörű porcelán csésze, és egy kristályváza. Miközben Pöttöm mama elgyönyörködött pár percig az asztalon sorakozó tárgyakban, a képzelete elkalandozott. A szüleire gondolt, a gyermekkorára, azokra az ebédekre, amiket ezekből a csodás edényekből fogyasztottak el együtt, körbeülve a családi étkezőasztal, amelynek mindig frissen vágott virágok álltak a közepén a kristályvázában. A csengő hangja hozta vissza az emlékeiből Pöttöm mamát, amitől hirtelen nagyon dobbant a szíve, és izgalmából véletlenül elejtette a kezében szorongatott kristályvázát. Olyan gyorsan történt minden, ahogy lenézett az üvegcserepekre, csorogni kezdtek a könnyek a szeméből. Ekkor meghallotta Panka hangját. Nagymama! Drága nagymama! Merre vagy? Miközben Pöttöm mama még mindig a könnyeivel küszködött, már nyílt is az ajtó, és egy sugárzó, szőkehajú lány lépett be rajta. Az összes holmiát a földre dobta, és már szaladt is nagymamája felé. Miért sírsz, nagymama? Kérdette Panka, miközben szorosan magához ölelte Pöttöm mamát. Nagymamája egyik szeme még a szomorúságtól, de a másik a boldogságtól könnyedett, ahogy magához ölelte a lányt, akiből időközben gyönyörű felnőtt nő lett. Jaj, drága Pankám, annyira örülök neked. Gyere, gyorsan ülj le, biztos elfáradtál a nagy utazásban. Azzal már tessékelte is Pankát a nappali felé. A lánya romod egyáltalán nem volt fáradt, inkább izgatott és boldog. Füli ért a szája. Gyere, mesélj, drága Pankám, úgy vártalak már. Csak hogy, mire a kanapéhoz értek, Pöttöm mama hangja elcsuklott, és újra potyogni kezdtek a könnyek a szeméből, mert megint eszébe jutott, mennyire szerette volna, hogy minden tökéletes legyen az unokája fogadtatására. Nagymama, miért sírsz? Hiszen én olyan boldog vagyok, úgy örülök, hogy végre itt lehetek. Olyan csodás ez a nap. Én is nagyon örülök neked, Panka, ez egy nagyon különleges nap a számomra is. Annyira készültem rá. Emiatt is vagyok most egy kicsit szomorú. Felmentem a padlásra, és előszedtem az ünnepi étkészletet, ami még a dédszüleinél volt. Olyan régóta vártam már egy igazán különleges napra, ami méltó arra, hogy a legészesebb tányérokkal terítsek, és a legszebb kristályváza álljon az asztal közepén. Úgy gondoltam, csak akkor fogom használni, ha nagyon fontos vendégek érkeznek. Nekem a régi csorba tálak,
és aki lepattogtott csészék is megfelelnek. Egy táncoló pipacsot akartam tenni neked a kristályvázába meglepetésként, de összetörtem. Ugyan, nagymama, emiatt fölösleges búsrakodnod, még sosem hallottál a pillanatcsillagról? Meglepődve pillantott fel Pöttöm mama az unokájára, hiszen éppen az előtt találkozott ezzel a furcsa szóval, abban a padláson talált könyvben. Hogy miről, kedvesem? A pillanatcsillagról. Tudod, én még kislánykoromban olvastam róla először a könyvben. Akkor még nem értettem teljesen, mit jelent, de ahogy felnőttem, egyre világosabbá vált. Minden, ami történik velünk az életünkben, csak egy aprócska pillanatig fénylik oly ragyogóan, akár a csillagok az égen. De minden egyes pillanat különleges. Nem csak az, amikor vendéged érkezik, drága nagymama, hanem az is, amikor reggel felébredsz, vagy amikor kimész a piacra. Az, amikor levelet hoz a galambpósta, mikor ragyog a nap az égen, vagy amikor szakad az eső. Még amikor látszólag nem történik semmi, olyankor is született pillanatcsillag, hisz minden egyes pillanat bennünk válik igazán értékessé. Panka közelebb húzódott a kanapé mama ruhájához, a kezébe fogta a kezét, és úgy folytatta. Fölösleges várni a különleges napokra, hiszen minden egyes nap különleges, és millió pillanatcsillagot ad. Használd csak a különleges étkészletedet, tegyél világot a vázába, legyen minden egyes napod vendégváró nap. Hisz ha a különleges alkalmakra vársz, azzal felbőkkel takarod el a pillanatcsillagokat. Más lesz a föld, más lesz a víz.
Aranyosi Ervén szeretni jöttem. Szemem csukva, arcom ragyog. Ha-ho, világ, hát itt vagyok. Eszülettem, hogy itt legyek, hogy jó legyek és jót tegyek. Az arcomon mosoly ragyog, amit neked tovább adok. Kérlek, te is add tovább, hadd mosolyogjon a világ. Lelkem örömmel van teli, s legyen vidám, ki megleli. Minden szép mosoly üzenet, mely lángra gyújtja a tüzemet. Én szeretettel vélelem, s nem ronthat rajta félelem. Ne taníts hát félni engem, hadd maradjon béke bennem. Élni és szeretni jöttem, alig pár nap van mögöttem. Szemem csukva, arcom ragyog, ha-ho világ, boldog vagyok. És tőlem
mit mondok én. Mese az anyai szeretetről. Hajnalodott, édesanyám még ében volt. Egy kis kötényt intett, az utolsó ültéseknél tartott. A szerény kis szobában pici éjjeli lámpa fényénél volt. A fény is kevés volt, el is fáradt már a szeme. A szeme lecsukódott. Mindenképpen be akarta fejezni. A legkisebbnek lesz születésnapja. Egy régi sötétkék szoknyát bontott el, nincs rajta semmilyen minta, egyszínű. Nem volt más anyag otthon, valamivel barátságosabbá kellett tenni. Az aljára körbe kis gombákat cintett, a gombák közé zöld füvet. Elől a két kantár közötti sima részre egy nagy gomba került, aminek törpe pipázott. Már gyermekkorában feltűnően szépen rajzott, a szükségből megtanította, hogyan használja ki kézügyességét. A környéken nem volt nála szegényebb család, mégis mind a három gyereke szépen volt öltöztetve. Mindent megvart, még a téli kabátot is egy öreg barógéppel. Vasárnap reggel, mikor a gyerekek templomba mentek, kiállt az ajtóba, büszkén nézte őket. Ilyenkor egy pillanatra olyan boldogság töltött el, amiből erőt megütetett a holnaphoz, a holnap utához. Még egyszer elégedetten szemügyre vette a kötényt, elkészült. Sejempapírba csomagolta, betette a szekrénybe. Ideje lefeküdni, talán néhány órát alatt reggelig. A fél homályban körbenézett a szobába, ahol a gyerekek szuszogása tölte csak meg a csendet. Nyugodtan, békésen aludtak a szeretet biztonságában. Ez az ő családja, minden nap meg kell küzdeni érte, ezért mindennél a világon értékesebb. Egyszer csak nappali fény támadt, a fényből egy gyönyörű fehér más aranyagú tündér lépett elő. Édesanyja nem ijedt meg, inkább kíváncsian nézte, mi történik körülötte. A tündér így szólt hozzá. Én vagyok a jó tündér. Mindig is itt voltam, csak nem láthattál. Figyeltem szorgalmas, becsületes életedet. Jutalmat érdemelsz. Most megjelentem, hogy teljesítsem három kívánságodat. Lehet az bármi, megkapod. Édesanyja szólni sem tudott a meglepetéstől, csak nagy sokára szedte össze a bátorságát, hogy válaszoljon. Nem érdem méltónak magam ilyen kitüntetésre, de ha lehet, szeretnék kérni valamit. Mikor betegek a gyerekeim, nagyon aggódom értük, a legrosszabb pedig az, hogy nem tudok segíteni rajtuk. Mindig arra vártam, hogy soha ne kelljen szenvedniük, ne érezzenek fájdalmat. Lehetséges, hogy egészséget kívánhassak nekik? Természetesen, válaszolta a jó tündér. Megígértem, bármit kívánhatsz, teljesítem. Még két dolgot kérhetsz, nyugodtan gondold meg, mi legyen az. Édesanyja halkan megszólalt. Azt mondod, mindig is itt voltál, mindent tudsz az életemről. Nem vagyok elégedetlen, hiszen sokan irigyelnének a gyerekeimért, szerető családomért. Mégis könnyebb, szebb lett volna minden, ha a gondjaimat, bánatomat, de az örömömet is megoszthattam volna egy hűtársal. Nekem ez nem adatott meg, de kérlek, a gyerekeim találják ki a társukat, aki egész életükben minden nehézségben támaszuk lesz, és akivel a szép napok is szemben telnek. A jó tündér megmutatta édesanyját, hogy ezt a kívánságát is teljesíteni fogja. Tehát egészséget és társat szeretnél a gyerekeinek, nyugtáztam. Valóban, talán a világon a legfontosabb az egészség, hiszen lehet valaki bármilyen gazdag, egészséget nem tud venni. Társat sem lehet pénzért kapni,
Igaz, hűtársad biztosan nem. Kíváncsi vagyok, mi lesz a harmadik kívánságod? Édesanyja elmondta a jó tündérnek, hogy szeretné, ha a gyerekeinek tartalmas, értelmes életük lenne. Mindig legyen céljuk, akár apró, könnyen megvalósítható, akár nagyobb, esetleg olyan, amilyen évek türelmes munkája szükséges. Szerintem az a legnagyobb tragédia, ha valaki céltalanul él, magyaráztam. A kitűzött célt pedig szorgalommal lehet elérni. Az a kérésem, hogy mindig legyen munkájuk, amit örömmel végeznek, és amiből meg tudják valósítani az álmaikat. De hiszen semmit nem kívántál magadnak, kiáltott fel jó tündér. Édesanyám, példát mutattál önzetlenségből, ezért kivételt teszek veled. Lehet egy negyedik, utolsó kívánságod magadnak. Magamnak csak azt kívánom, hogy legyenek boldogok a gyerekeim, mosolygott édesanyám. Kinyitotta a szemét, körbenézett, egyedül volt a szobában. Felkelt, kivette a szekrényből az ajándékot, mezítláb lépkedett végig a padon, lassan rátette a kezét a kilincsre, résnyire nyitotta a mikorgóhajtót, kikukucskált a konyhába. A kopott faasztal körül már ott ültek a gyerekek. Az asztalon héjában földkrumpli gőzölgött, olyan csendben készítették el, hogy édesanyja ne ébredjen fel, pihenhessen. Reggelire lesz vajjal, hiszen ünnep van. Mentovics Éva, az én anyukám. Szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog. Elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskorsz, simogatsz, ha felkelek, s hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg, kifürkészed mi a gondom, megtörlöd a szememet, hiszen tudod, mindent megold az anyai szeretet. Elnézted, ha céklalével pacáztam az ebédnél, s éjjel, hogyha lázas voltam, borogattál, meséltél, ápolgattál, pátyolgattál, így telt sorra, napra, nap. S most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívlak, nem késel. Tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Cum Madonna, királynőnek láttam. Anyám egyszerű volt, mégis királynőnek láttam, mert napkorona ragyogott ó ezüst hajában. És a szemében a hócsugara oly ékesen fénylett, mint csillogó gyémánt, melyre csillagtüze égett. Anyám az én királynőm volt, a leges, legnagyobb, hisz koldusként is felnéztek rá, mind a gazdagok, mert szép lelkének ékesége úgy tündöglött benne, mint a világ legbecsesebb, legdrágább egy kincse. Anyám sosem kérkedett egy nagy-nagy gazdagsággal, hisz bőséggel osztottam mind a két markával. Mert réges-régen megtanulta, kiket megérint a szeretet, azok teszik érzővé mind a szív nélkülieket. Nagy Ferenc, édesanyám, van egy szó, van egy név ezen a világon, melegebb, színesebb, mint száz édes álom. Csupa virágból van, merő napsugárból, aki nem mondhatod,
elemet a vágytól. Tisztán cseng, mint puszták estéli harangja, örömében sír az, aki a szót hallja. Áltatlan kisgyermek, csörg güdögő hangja, amikor gőgicsél, mintha volna szárnya. Amikor a szíved már utolsó dobban, ez az elhaló szó az ajkadon ott van. Mehetsz messze földre, véres harcteretre, ez a szó megtanít igaz szeretetre. Bánatban, örömben, ver az Isten vagy áld, hogyha elrebeged, már ez is imádság. És ha elébe jön könnyes szemű árva, e szóra felpattan szíve titkos zárja, drága vigasztalás, ez a szó, ez a név, királynak, boldósnak menedék, biztos rév. Te vagy legboldogabb, nem gyötörnek gondok, ha keblére borulsz, és el kinek mondod, s ha szomorú fejfán olvasod e nevet, virágos sírdombon, a könnyed megered. Van egy szó, van egy név, valóság, nem álom. Nekem a legdrágább ezen a világon. Ez a legforróbb szó, az én legszebb imám, amikor kimondom, anyám, édesanyám. Eti Ilona emlékezés. Nagyon rég volt, mikor anyám az ágyam felé hajolt, és mosolyát szórva rám szép altató dal dalolt. E kis dal is, mint minden szó, imádság volt az ajkán, melyel életem zörgetett az Istenek ajtaján. S ma, hogy eszembe jut újra a sok elnémult csata, letérdelek és folytatom, ahol ő abba hagyta. De a könny és mosoly között csak suttogom az imát. Ezerszer köszönöm, Uram, őt, a legdrágább anyát. Várigné Gulyás Ilona, az anyák csak éjjel sírnak. Milyen jó, mikor először mondja ki, anya, közben hozzád bújik, és aranylik mosolya. Büszkeség tölt el, mikor feláll és feléd lép, két karot kitárva vigyázod őt, míg eléd ér. Elérzékenyülve nézed, kis lábai mit bírnak, könnyeid nyelve tudod jól, hogy az anyák csak éjjel sírnak. Aztán, mikor az aprócska gyermeked beteg, idegességedben teljes tested, lelked remeg, lázas homlokát simogatva mesélsz ő neki, ügyeled, ahogy a gyógyszereket beveszi. Mosolyogsz, bár aggódva az orvost hívtad, könnyeid nyelve tudod jól, hogy az anyák csak éjjel sírnak. Aztán rohannak az évek, felnő a gyermek, jönnek a kamaszkori lángoló szerelmek. Előbb csillogó szemmel együtt áradoztok, nagy csalódás, vele kell szomorkodnod. Tőled vár igazt, hisz te benned bíznak. Könnyeid nyelve tudod jól, hogy az anyák csak éjjel sírnak. Csak telnek az évek, és öreg, beteg leszel, tudod, hogy az orvosod mind hiába kezel. Boldogságod már csak felnőtt gyermeked, könnyel szemében csókolja meg két kezed. Ugrálsz körülöttük, ahogy fájó lábaid bírnak, könnyeid nyelve tudod jól, hogy az anyák csak éjjel sírnak.
volna verse. Visszasírom azokat a boldog éveket, mikor még rangja volt a kisült kenyérnek. Annak a kenyérnek, mint nagymamám keze, áldással tett a család elébe. Visszasírom azokat a boldog nyarakat, mikor nagyapám aratta a búzatáblákat. Azt a búzatáblát, melynek sárga kalásza igazi kincs volt a szegényes házban. Visszasírom azokat a teleket, mikor melegedhettem a kemence mellett, és meséket hallgatván hőssé válhattam, hőssé, kiben szív és ember jóság van. Ha újra visszamehetnék régi múltamba, odaújnék nagymamám féltő karjába, megcsókolnám ráncoltelt reszkető kezét, hadd érezze szívemnek mély szeretetét. Ha visszamehetnék, hol boldog voltam rég, megfognám nagyapám dolgos két kezét, és szívemre helyezve megsúgnám neki. Köszönöm, hogy megtanított embernek lenni. Hogy játszadozhattam én, és álmodozni tudtam az előtt. S hogyha fáradt voltam, akármikor kaptam pihenőt, kiskoromtól oktatott és fellevelt két ember, az egyik ember sajnos már nem él. Azután csak egy maradt, ki annyit fáradt értem, így neki tartozom most mindenért. Köszöntem,
köszönöm neked. Köszönjük, hogy elfogadták meghívásunkat. A mai nap emlékére fogadják szeretettel ajándékunkat.